Hey, ebben a videóban megmutatom, hogyan állíthatod a hangerőt premier próbán, vagyis hogyan növelheted vagy csökkentheted azt. Most van egy klipünk az idővonalban, ezt szeretném növelni a bal oldali hangot, míg csökkenteni a jobb oldalit. Ehhez először válassuk ki a bal oldali hangot. A videót is kijelölhetjük normál kantásszal, vagyis az alt lenyomásával csak a hangra így csak a hangot választjuk ki. Hast szeretnéd, de ebben a példában mindig. Ezután jobb klik. Ez válasszuk a hangerőt megadhatjuk, ha decibellel szeretnénk növelni. Írjunk be most izet. Látjuk, hogy ez a hangszáv magasabb lett, ami azt jelzi, hogy hangosabb. Ha ugyanezt a hangszávot csökkenteni akarjuk, újra a hangerősítéshez megjön. De ha 15 decibelt akarunk, csak 5-hözt írunk ide, mert ez az előző értéktől függ. Itt fensterken látható az aktuális ért 0-nál 10, 5-nél pedig 15 lesz. Mínus értékekkel is működik, például 5 is lehetséges. A jobb szávot csökkentjük, kijelöljük, jobb klik, hangerősítés, ez mínusz 10-et írunk be, ahogy látjuk, a hangszáv sokkal kisebb lett, így működik ez. Ha segített a videó, örülnék egy like, viszlát!